Miskolcon már javában tart a 10. jubileumi Kocsonya Fesztivál. A hagyományt a kocsonyában pislogó béka legendája indította el. A vendégeket valódi fesztivál hangulat várja, az idei különlegesség egyfajta időutazás több történelmi korszakba. Maskarába bújt színészek, árusok, csalogató portékái és rengeteg kocsonya kedvelő ember Miskolc belvárosában. Nagyon szép, nagyon jó, meg vagyunk nagyon elégedve, egyre jobb, minden évben jobb. Egyre többen jönnek el, és egyre többen érzik magukat annyira jól, hogy viszik a rendezvény hírét, és hívják barátaikat, ismerőseiket. A fesztivál másik jellegzetessége a kortyital. Sima fesztiválital. Fantasztikus finom. Ezzel nem hinné, hogy tényleg tokai aszú aroma van benne, vagy aszú sűrítmény, rendkívül harmonikus, nagyon finom. Idén Dériné, Nagy Lajos király, sőt második Rákóczi Ferenc is Miskolc utcáin sétálgat. Ej, no fiam, hát a nagyságos fejedelmek friss tök közben zavari. Ej, micsoda világ ez, no. Hogy ízlik a kocsonya? Hát, Tatyival lett volna kihagyni. Isteni finom. Délelőtt egy kis időre én lehettem a béka, és én osztottam a békákat a gyerekeknek, ami egy különleges élmény volt. A Miskolci Kocsonya Fesztivál az elmúlt évtizedben előkelő helyet vívott ki a magyarországi fesztiválpalettán. Az egyedülálló téli programsorozatot 2010. februárjában az Észak-Magyarország turizmusáért nívódíjat is elnyerte.